Rick Wheeler sárkánymadara a mezőny élére tört! Már is hatalmas előnyt szerzett a verseny többi résztvevőjével szemben! Ne feledd a fogadásunkat, Jack! Ha megnyerem a versenyt, te meghívsz engem vacsorára. Ne bízz el magad, Wheeler! Még nincs vége! Mi a... Sólyom! Sólyom kapitány épp most repült az első helyre! Szép előzést láttunk a veterántól! Nem értem a fickót. Múlt héten még a mi oldalunkon állt, most meg betart nekem. Rick Wheeler előzni próbál! Jól odatapos a sárkánymadárnak, de Sólyom kapitány állja a támadást! Ha így akarsz játszani, én is beszállok. Wheeler a belső ívre váltott, és megpróbál előzni! Jaj, ne! Ez hihetetlen! A sárkánymadár kiesett! Így a kék sólyom lett az első! Sólyom kapitány egy roppant izgalmas csatában győzte le Rick Wheeler! ...2201-re a közlekedési technikában történt radikális változások hatására az emberiség ismeretlen bolygókkal, életformákkal és újfajta veszélyekkel került kapcsolatba. Ebben a korban egy új sport ejti rabul galaxisunk lakóit, amelyet a sebesség iránti vágy keltett életre. F-Zero, veszélyes újítás. Gyere, Rick, ideje hazamenni. Ideges, mert veszített a versenyen. Ráadásul Sólyom kapitány győzte le. Mi történt a pályán? Sólyom kapitánynak velünk kéne lennie, nem pedig ellenünk. Én nem értem, miért csinálta ezt. Az is lehet, hogy csak pénzdíjat akarta. Nincs ebben semmi különös. A kapitány csak nyerni akart. És az öreg Ricky nem volt elég trükkös, hogy lenyomja, ezért megérdemelte azt a győzelmet. Igaza van. Legközelebb viszont győznöm kell. Van egy ötletem. Ha megnézzük a versenyt, talán megismerhetjük a hibáit. Itt a felvétel. Nézd ezt a technikát. Úgy játszott veled, mint egy kis kutyával. És nem hibás soha. Úgy látom, ki a sokat gyakorolnod, Rick. Legközelebb megvered, ebben biztos vagyok. Persze. Rick, várj! Most mit akarsz csinál? Megyek egyet a pályán. Rá akarok jönni, hogy mit rontottam el. Tudni akarom, hogy Sólyom mit csinált jól. A válasz odakint van. Apám, ez jól betett neki. Ez Rick. Most csak reménykedhetünk benne, hogy nem töri össze a sárkánymadarat. Egyszerűen nem értem. Hogy lehetett Sólyom ennyivel gyorsabb nálam? Nem lehet! Előttem van! Soha! Az nem lehet! Szóval bármennyire is próbáltad, nem tudtál nála jobb időt futni. Rick legalább 100 kört futott. De egyszer sem sikerült neki. Még a teljesen üres pályán sem. Nem képes rájönni. Nem tudja, hogy Sólyom kapitány hogyan győzte le. Ez teljesen megőrít Bört. Egyenes szakaszon olyan gyorsan megyek, mint ő. A kanyarjai majdnem olyan jók, mint neki. Nem értem. Én értem, Wheeler. Sajnos ideje szembenézned a rideg valósággal. Sólyom kapitány jobb nálad. Nem tudsz rávenni, hogy feladjam, szóval ne is próbálkozz. Veled ellentétben én mindent megteszek, hogy legyőzzem őt, és ha lenne benned büszkeség, te is ezt tennéd. Srácok, mindent megtettél, azt leszámítva, hogy elismerd, nem vagy olyan jó pilóta, mint ő. Igen. Lehet, hogy csak időre van szükségem, hogy megemészszem. Lehetne hozzád egy buta kérdésem?
persze. 150 évvel ezelőtt a versenyautók olyanok voltak, mint most az F-Zero kocsik? Nem, akkoriban jobban uralták a pilóták az autókat. Például nem volt a járgányaikban folytóegység. Megvan! Így csinálja! Miről beszélsz? Hogy érted ezt? A folytóegység. Annyit kell tennem, hogy kiszedem a sárkánymadárból, és legyőzhetném Sólyom kapitányt. Ha? A válasz ilyen egyszerű. Már régen rá kellett volna jönnöm arra, hogy ennyi az egész. Amikor autókkal versenyeztem, nem volt bennük folytóegység. Olyan gyorsan vezettem, ahogy csak akartam. Nem volt számítógép, ami megmondta volna, hogy lassítsak. Pusztán érzésből vezettem. Ha a magam módján vezethetnék, lemosnám Solymot a pályáról. Hé! Teljesen elment az eszed, Wheeler. Ha folytóegység nélkül vezeted a sárkánymadarat, a következő egyben az utolsó futamot is lesz. Lehet, de akkor is meg kell próbálnom. Csak így győzhetem le Sólyom kapitányt. Jó volt találkozni, Burt. És kösz. Legalább láttátok, hogy én figyelmeztettem. Persze, Jack, hallottuk, hogy esélyed sem volt rá, hogy meggyőzd. Nem úgy, mint neked. Igen, hála neked, Burt, most megtudta a választ. Még hogy buta kérdés lett volna. Lehetséges. Majd kiderül. Nem lehet róla szó. Nem indulhat folytóegység nélkül. Igaza van. A folytó segít pályán tartani a sárkánymadarat, mind az egyenes szakaszokon, mind a kanyarokban. Ilyen nélkül nem vezethetsz F-Zero kocsit. Lehet, hogy nem. De ha le akarom győzni Sólyom kapitányt, ezt meg kell próbálnom. Rick! Rick, ne! Rendben, sárkánymadár. Mutasd így, milyen gyorsan tudsz repülni. Nem is volt olyan rossz. Rick, lennél szíves visszajönni, mielőtt valami szörnyű dolog történne? Ura vagyok a helyzetnek. Ne aggódj, Lucy. Rick nem is érti, hogy ez mennyire veszélyes dolog. Sokkal nehezebb irányítani a folytóegység nélkül, de akkor is meg kell csinálnom. Már jön is. Jó, fejezte be. Mi az időm? Felejtsd el idő. Ilyet nem csinálhatsz. Kell találnunk más módszer, hogy sárkánymadár legyen gyorsabb, de ez nem biztonságos. Már is feladod? Nem tudom elhinni, hogy egy kör után abba hagyod, Ricky. Mégis hogy akarod irányítani a sárkánymadarat, ha nem gyakorolsz egy kicsit? Igaza van. Ebből elég. Jack, miért bátorítod őt? Pontosan tudod, hogy ez milyen veszélyes. Mindent meg kéne tenned, hogy lebeszéld róla Ricket. Igen, próbáltam, de Wheeler ilyet meg. Kösz, Jackie fiú! Kellett a fenékberúgás. Akkor kapsz még! Jack, mire készülsz? Wheelernek kell valaki, aki noszogatja a pályán. Épp ezért megyek vele egy kört. Rendben. Nyomás! Rick! Jack! Kérlek, hagyjátok abba! Ezek ketten soha nem hallgatnak az én szavamra. Nem bánkódni. Ezek ketten soha nem hallgatnak szavamra. Remélem viszont látjuk őket egy darabban. Mit mondasz, haver? Még mindig nehéz irányítani? Nem, egész jó. Idő kell, hogy megszok, de én már kezdek ráérezni. Rendben, ez az. Ha ezzel akarok próbálkozni egy versenyen, akkor most uralnom kell. Csak így győzhetem le Sólyom kapitányt. Ékás! Újra irányítanom kell, mielőtt a következő kanyarba érek. Jaj, ne! Jack!
Jack! Jack! Tudhattad volna. És te, Jack? Mit kerestél ott Wheelerrel? Segítettem Ricknek tesztelni a kocsiját. Ricky soha nem mehetett volna a pályára folytóegység nélkül. Nem csak önmagát, hanem téged is veszélybe sodort. Ne feledjétek, hogy a sötét milícia az ellenfelünk, nem a saját egónk. Ez nem személyes. Ezt tudnod kéne, Rick. Sajnálom. Te csak ne sajnáld, Ricky. Csak menj és nyerd meg a versenyt kettőnkért. Alázd le sólyom kapitányt. Meg lesz. Jacknek igaza van. Meg tudom csinálni. Ismersz, Rick, sárkánymadár tudom bármikor összerakni, de téged nem tudok javítani. És tudom, hogy megteszed, én mondhatok bármi. Analizáltam, kocsi. Nem könnyű, de sárkánymadár képes rá. Arra figyelj, hogy tarts kocsi pedálját padlóig lenyomva. És arra is, hogy kanyarban mindig nagyon figyelj. De trükköt csak egyszer csinálhatod. Többet kocsi nem képes kibírni. Többi már múlik rajtad? Ekkora sebességnél kis hiba is tud nagyon nagy balesetbe sodorni sárkánymadarat. Jack volt szerencsés, te ki tudja? Vagy biztos ebben, Rick? Tényleg akarod csinálni ezt? Igen, akarom. Hatalmas kártyák! Azért hívlak össze titeket, hogy válaszoljatok nekem. Ki segít majd elintézni Sólyom kapitányt a holnapi versenyen? Jody Summer. Igen, szokatlan választás. De soha nem vonnám kétségbe a kártyák bölcs szavát. Milyen szerencse, hogy járatos vagyok a fekete mágiában, és ezzel bárkit képes vagyok irányítani, hogy kövessék minden parancsomat. Most ezt az erőt arra használom, hogy elpusztítsam Sólyom kapitány. Ideje minden F-Zero rajongónak bekötni a biztonsági övényt! Ma ugyanis látni fogjuk a két legnagyobb rivális visszavágóját, mivel Rick Wheeler nyilván megpróbál átgázolni a látszólag legyőzhetetlen Sólyom kapitányon. Hé! Hallom, hergelnek a versenyre. Jack, nem hiszem, hogy már is mászkálnod kellene. Jól vagyok, szóval koncentrálj csak Nagymadár kapitány legyőzésére, jó? Vettem. Wheeler, csak Sólyom kapitányra figyelj, és arra, hogy pályán tartsd a sárkánymadarat. Állj oda és tégy minket büszkévé. Győzd le! Képes vagy rá! Győzd, Jack. Igyekezni fogok. A mágikus kártya a helyén van, nagy uram. Szép munka! Sólyom kapitánynak annyi. Egy gyors rajt után Sólyom kapitány rögtön az érre áll, de ott száguld a nyomában vagy fél tucat versenyző. Úgy tűnik Wheeler és a sárkánymadár meglódultak. Wheeler az utolsók közül tör előre, de úgy előzi meg a többieket, mintha azok állnának. Mi van, Sólyom? Szerinted is próbáljuk meg újra? Most még előttem vagy, kapitány, de már nem sokáig. Gyerünk, Rick! Eljött az én időm. Repülj! Nem vagyok olyan jó, mint gondoltam. Rick, ne add fel, még nagyon sok van hátra a versenyből, és neked kötelességed befejezni. Ha? Nem adhatod fel. Kitaláltál egy jó tervet. Csináld meg. Ha nem megy, akkor veszíteni fogsz.
Értettem, Jody. Meg lesz. Hajts, és akkor nem okozol csalódást. Rendben. Mágikus kártya! A segítségedet kérem! Irányítsd a fehér macskát, és pusztítsd el Sólyom kapitányt! Mi történt? Elveszítem az irányítást. Mi a... Jody! Jody Summer megtévolyodott! Újra és újra nekiütközik Sólyom kapitány kocsijának! Ez hihetetlen! Most mit csinálsz, Jody? Nem csinálok semmit, Rick. A kocsim valahogy önmagát vezérli. Hogyan? Működik a mágia, most már sima az út a célvonalig! Jody, nekem van egy ötletem, de elég kockázatos, úgyhogy kapaszkodj, rendben? Felkészültem. Figyeljen, Sólyom kapitány, ehhez kell a segítsége. Készen állok. Jól vagyok, Rick. Most menj és kapd el Sólyom kapitányt, még van esélyed. Indulok. A sárkánymadár ismét versenyben van! Rick Wheeler bal szerencséjére, ez már az utolsó kör! Nem hinném, hogy a sárkánymadárnak volna ma esélye a győzelemre! Nem fogok veszíteni, Sólyom kapitány. Túl sokat tettem ezért. És már nem csak rólam van szó. Nyerni fogok Jodynak, Jacknek és az egész csapatomnak. Igen. Még mindig itt lófrálok! Uraim, kapják el! Hogyan tovább? Legyetek gyorsak, ugyanis Sólyom kapitány még hátra van. Jaj, ne! Baj van. Nem adom fel. Közel van, de csapdába csaltak. De az is lehet, hogy épp most szúrtak ki magukkal. Ez az! Jöhet! A tűzforgó! Atyám! Ne! Igen. Hihetetlen! Rick Wheeler betamott egy eddig soha nem látott trükköt, és az első helyen zárta a versenyt! A sárkánymadár letörte a kék sólyom szárnyát! Döbbenetes! Ez az, erről van szó. Micsoda? Nem igaz? Oh, ne! Mondani akar valamit? Szép verseny volt. Kösz. Jól megtanultad a leckét. Rendben van, vissza kell térnünk a... Nem értem a fickót, Jody. Mit gondolsz, lehetséges, hogy egész végig ez volt a terve? Ez nem biztos. Magyar hangok. Pálmai Szabolcs, Szokol Péter, Ulman Zsuzsa, Tarján Péter, Bogdányi Titanilla, Pálfai Péter, Faragó András.
Magyar szöveg Pál Dávid, hangmérnök Hidvégi Csaba, vágó Mendre János, rendezőasszisztens Szász Andrea, gyártásvezető Boskó Andrea, szinkronrendező Gyarmati Gergely, producer Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette.